Sziasztok, én Barks vagyok, és ebben a videóban megyünk Debrecenbe a Color bulira, vagy festre, vagy nem tudom, hogy mi lesz igazából, de mindenféleképpen megyünk, és itt van velem most Milán is. Hello! Úgyhogy igazából most várunk a vonatra, és találkozunk a többiekkel, úgyhogy majd akkor vonaton folytatás. Srácok, megérkeztünk a teammel Debrecenbe, úgyhogy most igazából megyünk, találkozunk a többiekkel, akik Debrecenek, és akkor megyünk a további túránkra. Bazsi, ezt nem tudom, mit csinál. Úgyhogy hello! Elfelejtettem még azt megmondani, hogy ő itt Bazsi. Hello, stop. Hello, Roli. Hello. Tanner. Bocsánat. Tanner. Milánt már ismeritek. És itt van Srame. Jó. Most érte is túl vagyunk, mehetünk előre, tovább, és akkor a többiek is megismerkedünk. Na jó, srácok, itt vagyunk a debreceni Mekibe, itt van velem Csoki, felszedtük úgy közben az állomáson, úgyhogy igazából innentől folytatjuk tovább az utunkat. Roland majd lehet valamilyen challenge-et meg is csinál útközben. Én pedig kísérek Na? Jó. Velem barátommal teljesíteni fogom. Na, milyen érzés volt? Megértettek. Srácok, megérkeztünk a pincébe, igazából feltömörült a nép. A szélsőben nem akarok senki se bemutatni, de az a lényeg, hogy vagyunk sokan. Megyünk? Péterfiára megyünk, úgyhogy nem tudom, hogy merre kell menni a Péterfiára. utána pedig megyünk majd Colorfestre, és minél hamarabb ott vagyunk, úgyhogy majd akkor jelentkezünk Péterfiára. Szia Sramko, hello, szia! Srácok, Debrecenbe lovasintó nem mindennapi alkalom. Nem, azzal kéne menni. Ez igen, ez nem semmi. Igazából itt vagyunk a Schweig sörözőnél és kávézónál, úgyhogy most itt töltjük egy kicsit az időt, és utána pedig akkor megyünk Colorfestre, igaz, Sankó? Természetes, figyeljetek! A buli, a pap, a bandánkból, A cölibátus. lecsapott 5 vodka. Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. Wish your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around, wrapped around. Wish your mind wrapped in, wrapped around. Psyche sabotage. Your Nikes need a job. Portraits in the fog. Filter out the smog. Information log. So fast the past recalls. You back the future stalls. Fade to black the present calls. Pour out some liquor. Jó, megy, Roli vissza, Sramko vissza, Bazsi videózik, Sramko vissza a másodikat, Roli a másodikat vissza, Sramko már a harmadikat tolja, Roli vissza a harmadikat, Sramko a negyediket, Roli a negyediket, és Sramko az ötödiket vissza, és Sramko is. Ez igen. Roland, gyere már egy kicsit nyilatkozzál. Én nem tudok. Hallod? Mi van cölibátus? Papuraságon? Nem. Miért nem? Nem tudom. Igazából most megyünk be a partiba, és tök jó lesz. Úgyhogy megyünk Bazsival és Sramkóval befele. Marga, szia, a legnagyobb király! Találkozunk bent!
Amikor nem akarsz technikai veláció, hanem ezt. Miért nem lesz, ezt mindenki ismeri? De a születbe száll a tenger, attól nem érzed magad jobban. Ha a kocsidban a bomba robban, tudom én, erős vagy persze. Gyerünk, Remikém! Majdnem balhéba torkolt az egész buli, úgyhogy most vissza még a srácokhoz, akivel voltam, az már biztonságban van, úgyhogy igazából nincsen probléma, és most még vissza a srácokhoz, megyünk megkézünk egyet, aztán meg szerintem megyünk hazafele, úgyhogy majd beszélünk a további videóban, úgyhogy elúsztok. Megyünk haza vonattal, úgyhogy ott vannak a srácok, veszik egyet. Reggel 5 óra van, hazaérkeztünk fél óra. Úgyhogy most sétálunk haza, és várom a meleg kis takarót, úgyhogy nagyon jó volt a buli így összefoglalva, úgyhogy tényleg nem tudok rá panaszkodni. Rengeteg új emberre ismerkedtem meg, úgyhogy nagyon jó volt, úgyhogy na, sziasztok! Köszi szépen, hogy megnézted ezt a videót, igazából, hogyha tetszett, akkor kérlek iratkozz fel, lájkolj, kommentelj, illetve oszd meg magát a videót, ugyanis ez számomra egy visszajelzés, hogy te szeretnél ebből a videó kategóriából további folytatást, és számomra is egy megerősítést ad. Köszi szépen még egyszer, hogy megnézted, én Barks voltam, sziasztok!